Mutasd meg nekünk, Uram, a Te utadat, hogy járhassunk a Te igazságodban. Nem tudom, mit mondjak. Annyi mindent kitaláltam, hogy mit fogok mondani. A kalandot nem keressük, a kaland megtalál. Viszlát, Hargita megye! Majd jövök! Amúgy azon gondolkodtam, hogy elzártam-e a gáz és vízcsapot, de hogy ezen gondolkodtam. Ahhoz, hogy hazaérjél, ahhoz el is kell menjél. Sárgállik, hölgyeim és uraim, sárgállik a repce! Nézzétek meg ezt a gépet, mert ilyen tiszta nem lesz soha, pedig már kapott azért. Mit csinál ez a GPS? Mutasd meg nekünk, Uram, a Te utadat, hogy járhassunk a Te igazságodban, és teljes szívvel tiszteljünk Téged. Amen. Erre a hosszú útra, amire készül Zolpár, a 124. Zsoltárból választottam egy gondolatot útravalónak. Ez egy zarándok zsoltár, vagyis az úton levőknek a vezérlő gondolata, hogy a mi segítségünk az Istenben van, aki teremtette az eget és a földet. Erre az Istenre bízom a Te utadat, a Ti utatokat, az ő áldása kísérjen benneteket, óvjon és vigyázzon rátok. Ami egyik az Istenünknek, a gondviselőnek, az örökkévalónak áldása, megtartó ereje, legyen veled, kísérjen téged, óvjon és vigyázzon rád. Amen. Amen. És egy kis személyes útravaló is, jó? Az áldásként, hogy ne felejtsd el, hogy a hit Isten ajándéka. Köszönöm szépen. Jó utat, Isten segítsen! Csőteri. Vigyázz magadra. Anyu. Szia. Na, testvéreim, az útban elindultam forma úton a Jaxgarázshoz. Innen lesz egy bizonyos búcsúztató, vagy valami szerűség. Aztán meglátjuk, hogy hányan, hogy, mint, honnan, hova. Hello! Üdv innen a Jaxgarástól, szerveztek nekem egy ilyen búcsúztató szettet. Itt van mindenki. És az előbb már egyet kameráztam, csak nem ment a kamera. Zsolti megcsinálta a telómat, köszi, Levike. És a Right-Track, meg Lóri, meg Levi, meg Everybody, meg Jakab is érkezik. Elkísérjük egy darabig. Én villanygéppel jövök, úgyhogy nem fogtok hallani. Szabinak adunk egy pacsit. Alpi, vigyázz magadra. Vigyázok. Ügyesek legyetek. Goodbye. Na, hölgyek, urak. De jót se fogod, mert messze leszünk. Jó, egy második kamerázás. Indul a mandula. Mehetünk? Jakab a taláriával. Többiek meg utána. De melegen van, srácok. Itt ez a nap is. Nem mondom, hogy a reggel nem lett egy kicsit könnyes a szemem sarka, de hát ez ilyen. Várja az ember, de mikor indulni kell, akkor inkább maradna. Na, de hát ugyanígy volt az afrikai is, annyi, hogy nem zúg az eső, legalább az is valami. Egy darabig elkísérnek a srácok, és onnantól irány a világ vége. Na srácok, goodbye udvarhely. Nem tudom, ott még a végén van-e tábla valahol, de a lényeg az, hogy elindult a kaland. Jönnek még egy darabig a srácok, Matyi hozza Tündét, innen is köszi a Right-Tracknek. Jövök haza, majd túrázunk. Úgyhogy hajrá! Nem tudom, mit mondjak. Annyi mindent kitaláltam, hogy mit fogok mondani, de most egy kicsit így elfogytak a szavak. Na de se baj, 60 nap pikpak eltelik és jövök. Addig is
mindenki iratkozzon fel, nézze a kalandot. Na, itt van az udvarhely tábla. Szia, udvarhely! Nagyon fontos dolog, srácok, a trippet le kell nullázzam, az elsőt is, és a másodikat is. Úgyhogy egy pár kilométer pluszban van, de innen kezdődik igazából a kaland és a kilométerek számlálása. Aztán, hogy mi lesz az úton, tudjátok, hogy van. A kalandot nem keressük, a kaland megtalál. És ahova megyünk, ott biztos, hogy lesz kalandunk. Összepakoltam, remélhetőleg mindent elhoztam. Az idő legalább nem esős, hanem csak ilyen borús, de mondjuk ez a legjobb, se meleg, se hideg, 17 fok van. Talán Bukarestben még lesz esőünk is. Azt majd meglátjuk Bukarest fele, de most egyelőre még jó. 60 napos kalandba, hogy ne kapjál esőt, oda nem tudom, 6-szor újra kell születni. És ha ez így összejött, akkor már veszel egy lottót is. Amúgy köszönöm szépen a támogatóimnak, 1-től 1-ig, nem fogom felsorolni, mert biztos, hogy valakit kihagyok. Köszönöm nektek, akik szóban, tettben, cselekedetben bátorítottatok, támogattatok. Köszönöm a Székelyhonnak a cikket, a Gagának az interjút, Tünde. És mindenkinek, aki velem van, mert ez nélkületek nem jöhetne létre. Nem az, hogy eljöjjek ide Patakfalváig, hanem az, hogy egy ilyen kalandon részt vegyek. Köszönöm Attilának is, Bertics Attilának, aki a partnerem ebben a kalandban újra. Annyi, hogy most nem robogóval, hanem nagy motorral, de ettől függetlenül ez is egy érdekes kaland lesz, én úgy gondolom. És jöjjön, aminek jönnie kell. Na hajrá, vigyázz magadra! Vigyázok! Szívem? Látod, ha volna flip-upposod, most tudnánk puszilni. De leveszem mindjárt. Na, skacok, meggondoltam magam, melyek hozott. Köszönöm, sisakod nincs bekapcsolva. Nézd meg! Vigyázz magadra, jövünk! Még jövünk egy kicsit, majd térjük le az erdőbe, jó? Lóri, köszi, hogy eljöttél. Találkozunk még valami turán. Hogy elkísérjük. Kanadáig. Telitank van. Ennyi. Megyünk. Matyi, óvd önmagad. Magadra, fiú. Aztán tartjuk a kapcsolatot, Gyopi. Nos, most le kell vegyem, hogy adjak egy puszit az asszony. Le! Adj egy csókot, ami azt. Adios, amigos. Amigos. Beszélünk. Viszlát, Hargita megye, majd jövök. Haha. Haladgatok szépen, Lóri még jön velem, és nézzétek ezeket a gyönyörű kapukat. Lesz itt izgibb is. Mindjárt mutatom, csak ebbe összar az út. Na, lecserélték? Ne, ott van, né. Egy Versace. Emporio Armani kapu. Milyen jó néz ki az a műanyag 5 lejes csengő. Sziasztok! Ez az 5 lejes csengő ott. Amúgy azon gondolkodtam, hogy elzártam-e a gáz és vízcsapot, de hogy ezen gondolkodtam. Azon gondolkodtam, srácok, hogy végre el vagyok indulva. Nagyapám Isten nyugtassa, mondása szerint úton vagyok megint, mint a lószar. Eljött ez a nap is, azért január óta, mióta bejelentettük, azóta ketyeg az óra visszafele, meg ilyen papírok, meg olyanok, meg vízum, meg mindenféle okosság, úgyhogy tényleg nagyon remélem, hogy mindent betettem, ami kell, többit meg megvesszük, kivéve amit nem lehet. Gyorsan belépek még Atiszvé barátomhoz Szecselére, szép magyarul, mert ma van az 50. születésnapja is. Úgy gondoltam, hogy tőle is akkor egyúttal el is búcsúzom. Amúgy jól mozog a motor,
12,7 kg az egyik oldaldoboz, és 12,3 talán a másik, úgyhogy az a 400 g az igazából az semmi. És egy új Jézus a gyűjteménybe. Na szóval nem olyan vész, még van ugye a dryback hátul, az elég könnyű, abban is még van egy csomó hely, és elő van még ez a 2 plusz a tanktáska, de hát azok sincsenek maxra töltve, úgyhogy ha bármikor valami van még, akkor be tudom tenni, vagy majd kivenni. Na meglátjuk. Kíváncsi leszek, hogy mennyi... Na, megébredtél? Kíváncsi leszek, hogy mennyi lesz az, amit valójában fog kelleni, és mennyi lesz az, amit utólag pakoltunk, de hát ezt majd 60 nap múlva megmondom. Na, itt vagyunk Kőhalomba, és mindjárt jön a Bogáti erdő. Bogáti erdő. Amúgy nagyon szeretek utazni, kalandozni, gondolom ez egyértelmű volt mindenkinek, de vagyis eddig is egyértelmű volt, viszont ezek a búcsúzkodások az nem az én asztalom. Annyira nem szeretem, annyira a legszívesebben úgy, na, elmentem. Benzinkút? Megállok én is! Na, Lóri elkísér a benzinkútig, akkor egyúttal ott el is fogunk búcsúzni. Én is berakom Attilának a címét. Szóval ez a búcsúzkodás nem az én műfajom, nem szeretem, nem tudom ti, hogy vagytok vele, de inkább úgy hamar lelépnék, s ne ott könnyezni, s ölelgetni, és minden, mert annyira szar, meg annyira szívszorító, de hát ahhoz, hogy hazaérjél, ahhoz el is kell menjél. Belőjük Attilának a címét a vazébe, Attiszvénynek, és let's go! Sárgállik, hölgyeim és uraim, sárgállik a repce, lehet fotózni, én most nem állok meg, de képzeljétek oda, hogy van egy jó kis világjárós, motoros, kalandoros fotóm a repcébe, szóval tessék vigyázni, mert a repce sárgállik. Ha-ha-ha. Itt az esőt nem kaptam el, de 4 falu Szecsele. Megérkeztem a Tiszvélyhez mindjárt, még van egy pár percem, 4 kilométerem. Itt jó nagy eső volt, úgyhogy szerintem innen, mikor indulok, akkor fel fogom venni az eső gúnyát. 15 fok van, nincsen olyan brutál hideg, de azért... mi az baszki? Na, úgyhogy gyorsan felköszöntem Attiszvélyt, és azzal megyek is tovább. Beszéltem Attilával, kész van a motorja. A Bavariánál megcsinálták, lecserélték, amit kellett, kapott még plusz alkatrészeket is, és megy a Motomuszhoz. Mogosoáján, Bukarestnek egy részén van a Motomusznak a showroomja, a bemutató üzlete, és oda megyek én is, ma este fél héttől lesz ott egy kis eszmecsere, meg ilyesmi, és holnap reggel megyünk tovább, és hogyha minden igaz, akkor Várnára fogunk menni, ami nem is olyan vészesen messze van, 280-300 km Bukaresttől, és aznap még nem is, de másnap reggel fogunk találkozni Pavlinnal, a Motorcycle Adventures csatornától, és szerintem sokan ismeritek, ő a bulgár fickó, aki több mint 400 000 kilométert és 80 országot járt be. Na, úgyhogy ő segítette kicsit összerakni ezt a... vagy igazából ő beszélt le erről a Magadános részről, és innen is hálás vagyok Pavlinnak, mert azért lehet, hogy az igen nagy fa lett volna, és a mi fejszénk nem volt éppen akkora. Nem mondom, hogy nem tudnánk megcsinálni, de szerintem ez így sokkal látványosabb lesz, és izgalmasabb, és kalandúsabb.
ismeritek ezt a fószert? Atiszvé, a szülinapos, és né, de menő. Rég nem jártam itt. És ott sem. Ó. Az Arzenál. Szervusz, értetted? Isten éltesse. Köszönöm szépen. Na mi a helyzet? Vártalak. Jó néz ki a szette. De most kezdi az eső. De eset jó, amikor hit. Hát már vizes volt mindenhol, néztem éppen. Egyel kevesebb sajnos. Hát, na, azért van egyel kevesebb, hogy legyen kettővel több. Fene tudja. Ott az új 1003. Ez volt Dél-Amerikában, ugye? És ezek egy csomó más helyen. És nem ilyen jó kis betonja van magának. Komcsis, a mutánt, Dunlop, ilyennel jön Attila is, azt hiszem. Jó gumi? Egész Törökországban benne sem látszik egyáltalán, nem a zsírújra. Komoly. Pedig 6000 valami benne. Na, iszunk egy szirupot, s megyek tovább, srácok. Atiszvé, motorrend, hogyha kell motort bérelni, akkor megtaláljátok a linket majd a leírásba. Nehogy írják még Peruba is, vagy hol. Atiszvé. A few minutes later. Itt hagyom ezt a sok gyönyörű szép BMW-t, meg CF motót, és felpattanok a Husqvarnára. Atiszvének még egyszer boldog szülinapot. Köszi szépen. Vigyázz magadra, üdvözlöm Hajnikát is. Aztán, hogyha nagyon unatkozol, gyere utánunk. Jó? Amikor van egy hónap előnyetek, akkor elindulok. Akkor utolérsz. Na, hát nézzétek meg ezt a gépet, mert ilyen tiszta nem lesz soha, pedig már kapott azért. De még totál rendben van. Csészéink is jó mocskosak lesznek, de most még úgyse kell használjuk. Atisz, elmentem. Kicsit gyúródok, nem sokat, de egy picit. Csak nem jó ez a fehér vonal. Magassa, hogy itt jön a nagy kamion szembe, úgyhogy ide beállok. Na, valami építkezések vannak. Na srácok, itt vagyok Bustényben. Nem is látszik a hegyeknek a teteje. Voltam ott fent a keresztnél egyszer. Aztán még ott fenn még hó is van szerintem. De hát még május 22, úgyhogy nem csoda. Na, de még van 2 órán Bukaresti. Kicsit itt fázik itt a kezem, vagy bejön itt a szél, vagy valami nem oké, de ki kell majd találjam, hogy kicsit jobban be kell bugyoláljam ott magam. Egyedüli, nem tudom, hibája így eddig ennek a Richa Infinity Adventure-nek, hogy maga a termobélés, ez csak egy ilyen mellény valójában, tehát nem is egy hosszú ujjú. Na, de hoztam hosszú ujjút, csak hát nem gondoltam, hogy most a kamera felvesz, de hát én nem lépek át a vonalon. Ó, milyen kis ukrán szerkezet. Na, hát itt pofátlannak kell lenni, mert hanem nem halad az ember. Nem, mint hogyha sietnék, csak na, nem akarok állni a forgalomba. De úgy nagyon szépek ezek a hegyek. Kilátásból nem rossz itt a busténieknek azért. És itt egy Lidl. Tudjátok, do you speak English? A Lidl. Na, a Lidl. Na, üdv innen Színaljáról. Olyan gyönyörű ez az épület, akkora, olyan monumentális, nézzétek meg azt az egész vasútállomás, nagyon kemény. Viszont a jó hír, hogy úgy néz ki, hogy Bukarest fele tisztul az idő, már amennyire engedik itt a hegyek, hogy látszódjon. Kisütött a nap is, 17 fok van árnyékba, és na, szépen csorgadozok lefele itt a Prahova völgyén, nem olyan vészes a forgalom, ott volt egy kis útjavítás, de láthattátok, hogy azon szépen át pofátlankodtam magam. Amúgy szélesebb ez a gép így a dobozokkal, mint a robogó. Amúgy is szélesebb, de mindegy, még azt kell megnézzem, mert erre most jöttem rá, meg kéne nézzem, hogy a kormányomnál szélesebb a hátsó doboz, mert ugye az van általában, hogy amilyen széles a kormány, olyan hosszú hátsó doboz, de szerintem ez sokkal szélesebb, úgyhogy kell vigyázzak majd az ilyen
autók közötti bujkálásokkal, vagy városba, vagy valami, mert nem kéne senkinek a kocsiját lehúzassam. Tehát aki nem tudná, hölgyeim és uraim, elindultam, hogy teljesítsem egy bakancslistás vágyamat. 40 éves koromig el akarok jutni Mongóliába. Még csak 38 vagyok, és remélem, hogy azért ez egy pár héten belül összejön. Nem úgy, hogy 40 leszek, mire odaérek. Na mindegy, értitek? És na, 60 nap van erre az egészre számva. 25-27 ezer kilométer, ez változhat, sok minden jöhet közbe, tervezhetünk újra, stb. De a lényeg az, hogy el vagyunk indulva, és süt a nap, nehogy szomorú legyek. Kicsit szar volt otthonról elbúcsúzni mindenkitől, na de ez egy ilyen biznisz. Úgyhogy ez benne van a pakliban. Na jó, csorgok szépen itt lefele a Prahova Velin. Nyomjátok csak meg azt a feliratkozást, hogy nehogy lemaradjatok erről a kalandról. Hasonló lesz, mint az afrikai. Igyekszünk napi vlogokat csinálni, ha véletlenül nem lesz minden nap, akkor lesz majd azután. És ja igen, léci, tényleg nyomjátok meg az feliratkozást, mert 50%-a nézőimnek még jelenleg sincs feliratkozva, és le fogtok maradni a nagy kalandokról. Úgyhogy hajrá, ingyen van a gomb, tessék megnyomni. Mobilosoknak üzenem, hogy a hype gombot is meg lehet nyomni, mert az is ingyen van. Na látjátok, ez a lombkorona sétány, bazeg. Jó, mutatom a frankót, pápá. Amúgy nagyon sokan írtátok kommentbe, hogy az átlátszó plexis setuppal jöjjek. Hát végül én is arra döntöttem, hogy azzal fogok menni, mert napszemüveg is ott van ugye benne. Vagány az a fekete tényleg, de hogyha valahol ránk sötétedik, igazából az is megoldható, de na, jobb ez így. Én itt most elmegyek, köszi bátyja. Úgyhogy tényleg köszi a sok kommentet, meg a sok jó kívánságot Facebookon is, meg a Youtube-on is, meg mindenhol. Tényleg nagyon jól esik, és ad még egy ilyen plusz boostot, egy ilyen plusz erőt, hogy igenis menjél alpár, éld az álmod, támogatnak az emberek is, ez nagyon jó érzés. Amúgy az afrikairól is rengeteg pozitív visszajelzés érkezett, úgyhogy azért is gondoltam, hogy talán ezt a kalandot is érdemes nektek megmutatni, amúgy is megcsinálnám, de ha már valakinek még örömet szerezhetek, vagy csak egy kicsit kiszakad a hétköznapokból, és lát egy olyan tájat mondjuk, amit még úgy-amúgy nem látott az én bemutatásomban például, akkor miért ne? És remélhetőleg tényleg szerencsével járunk, mert azért hosszú, 60 nap, ez 3-szor olyan hosszú, mint az afrikai, és nem tudom ebből majd, hogy fogok előadást tartani, mert az afrikaiból hát legalább 10-et sikerült diákoknak, nyugdíjasoknak, motorosoknak, hétköznapi autósoknak, mindenkinek tartani, és ott is mindig az volt a bajom, hogy az 1 órába se nagyon fértem bele, mert annyi mindent meg akartam mutatni, mondani, úgyhogy most itt a 60 napossal nem tudom, hogy lesz, de kár ezen aggódni így az első 2,5 óra után, majd úgy lesz, ahogy lennie kell. Na hát ismét bújócskázás következik. Úgy nézem, hogy itt a körforgalom megfogta itt a DN1-en, a DENE 1-en a forgalmat. Ez a Drum Nacional numero 1, tehát az 1-es. Köszi bátyja. Az 1-es főút. És ajánlom figyelmetekbe, srácok, hogyha itt vagytok, de pont itt, akkor szemben van egy ilyen pékségszerűség, ahol olyan kaják vannak, olyan nutellás perec vagy kifli, hogy életedben olyat nem ették. Majd mindjárt mutatom, ahogy odaérek. Luca az a neve.
vagy Luca. Ja, hogy itt van egy accident, azért vagyunk így meg bokrosodva, csomósodva. Na ott már látszik a Luca. My name is Luca. Köszi, bátyja. Na, itt van, amiről beszélek, ott az a Luca, pékség. És brutál jó kaják vannak, csak most nem fogok visszafordulni ezért, mert időben is sok. Azért most már 26 fok lett, így érzem ezt az esőmembránt. Hoppá. Na, hát az eső még egyelőre nem vert meg, de azért folyamatosan előttem van, ahogy látjátok, és olyan jól össze fog kenni. Mindegy, motomosznál úgyis motormosások lesznek. Nézzétek meg, hogy dobják a kocsik. Bátyja, te ezzel közlekedhetsz közúton? Azért kemény vagy. Jó, hogy nem ilyennel kell menjünk azért, na. Bukarest még 20 kemény kilométer, csak megálltam egyet. Nyújtózzak, hát ebből a csészéből most nem iszunk, mert azért jó megtelt zsuával, de annyi baj legyen. Na, hölgyeim és uraim, hát az első nap az nem lesz olyan izgalmas, meg a második, harmadik se, szerintem. Hölgyek és urak, testvéreim az útban, üdvözöllek Otopény városából, hamarosan Bukarest. Még van 21 kemény percem, megálltam gyorsan a Termobil és kidobtam a kabátból, mert azért 26 fok, az barátok közt is 26 fok. De így most egész jó, kinyitottam a szellőzőket, és úgyisten igazából ennyi. Ott van a reptér. Nézem, hogy lobogja a szélben a szélzsák, de biztos igen, mert jó szél van. Itt van az Automobile Bavaria. Bassza, megint itt kell menjek? Nem tudom, miért nem mutatja most úgy a Waze, ahogy kéne. Mit csinál ez a GPS? Na srácok, nem tudom, hogy mi történt, de a Waze nem akarta mutatni magát az irányt. Mármint ott az úton az irányt, amit úgy beszokott színezni, vagy ilyesmi. Úgyhogy kénytelen voltam átmenni Google Maps-re. Ez most mutatja, csak itt pont elkaptam egy akkora dugót. Valamely férnék itt a kettő között. Remélem, hogy igen. Bátya, nagy kiéges. Bazd meg, hát itt nem fogok elférni. Plusz ez nem egy SIM ADX. No, de hát Bukarest hozza a formáját igazából. Valamikat tessék félreállni, csókolom. No, hát erről nem volt szó, hogy már egyből ilyen kirgizisztáni körülmények között érkezünk a Motomuszhoz. De hát ilyen lesz még, úgyhogy most pont jó, hogy így alakult. Na nézd, Segway, Royal Enfield Indian, Polaris, meg a Caterpillar. És lássuk, hogy mototechnikája, igen. Való itt lesz a Motomusz, én még nem voltam itt. 450 méter showroom Motomusz, azt írja. Közben merül a mikrofonom is, remélem ezt már kibírja azért. Hölgyeim és uraim, 290 km jutott mára. Dumát tudjátok, iratkozzatok fel a csatornára. 4 óra 19 percet jöttem, ugye megálltam Atiszvénynél, meg imittam ott. Na de itt is vagyok a Motomusznál. Hallám, hol kell ide behatolni, vagy hogy működik itt a dolog. Lássuk, hogy innen kell. Valahonnan innen kell. A few minutes later. Na hellós kacok, megérkeztem a Motomuszhoz, a bukaresti Motomuszhoz. Kint mossák a motoromat, az ilyet se nagyon éltem még idáig. Jól sikerült összekenni, az eső nem kapott el,
de eléggé felhányta az útról a port, a mocskot, tehát úgy nézett ki, mintha már jönne Mongóliából, de még csak most megy ugye a Norden. Na, de nem ez a lényeg, kint mossák a motort, behozzuk ide a showroomba, mindjárt mutatom Attilának a motorját, és 6:30-tól lesz egy beszélgetésünk. Itt van ez a csávó, ezzel megyek. Pálinkát hoztál-e? Hogyne? Úgyhogy itt van Attiláé már a gép, nézzétek meg. Pálinkát, adom nekem majd vodkát. Jó, nézzétek meg ezeket a lámpákat a Lone Rider-től, azért ezzel szerintem az éjszakából nappalt fog Monsieur Hubert is csinálni. Azt a kisüti a szenzorját a kamerámnak. Na, itt van az övé a gép, Dunlop Mutant, ez amit Atisfénél is ecseteltem a délután folyamán. Jó gumi, és a Lone Rider szettek, mert ugye aki Lone Rider nagykövet, az Lone Rider nagykövet. 194 centi vagyok, nagykövet. Nagykövet, de Tudod azon... azt a mondást, hogy a követ, amelyik minden követ. A követ, de az volt a poén, hogy Attila 194 centibe léptem ide az üzletbe azon az ajtón, Ott van és ott nagyon messze látszik egy körülbelül nála két feje magasabb fickó, akivel éppen dumálcsak, hogy néztem, hogy hűha, Attila ment össze, vagy a srác lett nagyobb. Na, mindegy. Lényeg, hölgyeim és uraim, hogy oda le fogunk ülni, ott mesélünk egy kicsit a kalandról, mindjárt behozzák az én motoromat is, és aztán egy vacsora, és holnap reggel indul a mandula napá. Átvedlettem civil ruhába, és itt vannak a gépek is, mutatom. Nézzétek meg a szexi túragépeket. Megmosták a motomuszos srácok, úgyhogy ilyen tiszta nem volt, amikor megvettem. Köszönöm innen is nekik. És szépen lassan jönnek az emberek. Néma Attilának a követői, ismerősei, salutare, bună! Na, úgyhogy itt van a gép, hamarosan jön a mesélés románul, és utána majd meglátjuk, hogy mi lesz tovább.